Ha nem ment az olajblokád, most megpróbálják a totális energiablokádot. A referenciájuk megvan. Az északi áramlatot egyszer már felrobbantották. Most a török áramlattal próbálkoznak. Ez sem sikerült eddig. Mi jöhet még? Jönnek a halálos fenyegetések a miniszterelnöknek, a gyermekeinek és az unokáinak. De kedves barátaim, minket, magyarokat senki nem fenyegethet. Mi nem félünk sem az ukrán maffiától, sem az ukrán verőlegényektől. Kedves barátaim, mi semmilyen fenyegetés hatására nem megyünk háborúba. Mi nem engedjük a magyar fiatalokat az ukrán frontra. Az erőszakosan besorozott magyar hadifoglyokat hazahozzuk. És Magyarországon nem alakíthat kormányt egy olyan ukrán színész, aki úgy zongorázott a tévében, hogy közben mindkét kezével integetett.